Érdekel a Photoshop? Szeretnéd a képeidet szebben és tudatosabban utómunkálni? Legyen szó akár tájképről, természetfotóról, portréról vagy bármi egyéb műfajról, hadd ajánljunk figyelmedbe egy hazai fejlesztésű megoldást. Ha próbáltad már megtanulni, de tapasztaltad, mennyire frusztrálóan összetett a Photoshop, ha te sem találtál megfelelően felépített, tanfolyamszerű oktató videókat a YouTube-on, vagy csak szimplán idegesít a különböző oktatóanyagok és a Photoshop közötti váltogatás, a videók és források állandó megállítása, elindítása, cserélgetése. Legyen szó akármilyen anyagról is. A fölösleges lapozgatás biztosan széttöredezi a tanulási folyamatod, és így módon a fejlődésed ritmusát is. Ezért a fotobetyár.hu-nál kifejlesztettünk egy online tanfolyamot, kezdőtől a haladói tematikával, mintafájlokkal, videótutoriálokkal, mindezeket egyetlen Photoshop tanfolyam pluginbe integrálva. Ezáltal teljes képzésünk beépül a Photoshopba egy különálló panellel, saját menürendszerrel, és megszámlálhatatlanul sok oktatási segítséggel és extrával kiegészítve. Így módon téve fölöslegessé az örökös váltogatást és lapozgatást a különböző források között, bármit is tanulsz vagy keresel az anyagba, mindig minden ott lesz az orrod előtt. Az előbbiek természetesen a beágyazott videókról is elmondhatóak, amelyeket egy saját fejlesztésű új funkció, az Autoplay lehetőség tesz teljessé. A tanfolyam plugin panelje átméretezhető, áthelyezhető, a tanuláshoz szükséges feladatfájlokat pedig egyetlen egy egérkattintással megnyithatod, így semmi nem áll majd útjában a kreatív alkotási folyamatnak. A magas hatásfokú oktatáshoz ezen kívül interaktív tippek, rejtett súgók, a legkülönbözőbb beépített segítségek, valamint a leckék végén található kvízjáték is a segítségedre lesz, amellyel értékes pontokat szerezhetsz betyár karaktered fejlődése érdekében. Photoshop betyár plugin és annak ingyenes próbaverziója elérhető a két legnépszerűbb operációs rendszerre. A részletekért várunk szeretettel honlapunkon.